Képzeld el, mi lesz, ha 26-ban nem a Fidesz nyeri a választásokat. Jó, először is az tuti, hogy hajnalig toljuk az utcabálon, mert komolyabb buli lesz, mintha a Fradi 11-esekkel verni a Real Madridot a BL döntőn. De elgondolkodtatok már, hogy mi lesz azután? Mi jön másnap meg harmadnap, amikor már elmúlt a pezsgő hatása, és szembesülünk vele, hogy ez a halszagú magyar politikai reality show új évaddal folytatódik. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok, EPP vagyok, és most éppen azon agyalok, hogy mi lesz itt a nagy buli utáni reggelen, hogy megéljük-e, hogy kormányváltásból valódi rendszerváltás legyen. Kérlek, vegyétek észre, hogy a korábbi videóimban a múltról és a jelenről beszéltem, ez a videó pedig az első olyan videóm, amiben nagyrészt már a jövőről beszélek. Ennek a videónak a kedvéért tegyük fel, hogy lesznek választások 26-ban, és amúgy szerintem lesznek, mert a választások megtartásának egyetlen feltétele, hogy a Fideszben és az orosz titkosszolgálatokban elhiggyék, hogy meg tudják tartani a hatalmat függetlenül a választás eredményétől. Igen, még akkor is, ha a választásokat elveszítik. Magyarán akkor tartanak választást, ha csak egyféle kimenetele lehet, és emiatt tulajdonképpen nincs se tétje, se értelme. A magyarázatot hadd kezdjem a Pokol Béla féle ötlettel, hogy betenne egy passzust az alkotmányba az alkotmányos puccs ellen, ami valóságban a Fidesz hatalom megtartásáról szól. Mert alkotmányos puccs alatt ő arra gondol, hogy ha valaki kétharmados törvényt akar módosítani kétharmad nélkül, például úgy, ahogy egyszer régen a Fidesz csinálta, amikor ideiglenesen elvesztette a kétharmadot, hát ők lazán szétszedtek egy kétharmados törvényt 50%-osra, és 2 részben tolták át a parlamenten. A pokoli ötlet meg az, hogy ilyen esetekben az ország irányítását egy ilyen szupercsapat, az ársapkás nemzeti bosszúállók vegyék át. Mondjuk Tor helyett az Alkotmánybíróság elnöke, Hulk helyett a Kuria elnöke, legfőbb ügyész helyett lesz a vasember, az ÁSZ elnöke meg mondjuk Amerika kapitány lenne. Na, ők így együtt az Alkotmányvédelmi Tanács, akik a világ helyett a NER és saját maguk védelmében cselekednek. Mert hát miért is akarhat valaki aljas módon kétharmados törvényt módosítani? Hát azért, hogy leváltsa a rendszert és a bebetonozott pribékjeit. És az a helyzet, hogy kétharmad kell ahhoz, hogy leváltsák az alkotmánybírókat, a Kúria elnökét, az ÁSZ elnökét. Magyarra fordítva, az ötlet arról szól, hogy a kétharmaddal bebetonozott mamellukok átvehessék az ország irányítását, ha le akarnák váltani őket. Ilyen az önvédelem Fidesz módra. Mert ez olyan, mintha úgy sakkoznál az ellenféllel, hogyha sakkot adsz neki, akkor új játékot kell kezdeni. Szóval miközben te meg én jogállamról delirálunk, nagyon fontos látni, hogy mára annyira narancsba borult a jogszolgáltatás területe, hogy itt egy nyugalmazott alkotmánybíró narancsszínű tallárban, aki elvileg a független igazságszolgáltatás főpapja volt, de nyíltan ötletel a Fidesz érdekében. És olyan kaliberi dologról ötletel, hogy szánt szándékkal meg kéne sérteni az alaptörvény alapvetésébe foglalt elvet, miszerint senkinek a tevékenysége sem irányulhat a hatalom kizárólagos birtoklására. Mondjuk a szóban forgó passzusa az alaptörvénynek úgy folytatódik, hogy az ilyen törekvésekkel szemben törvényes úton mindenki jogosult és köteles fellépni, szóval egy ilyen törvény azért a Fidesz sírját is megáshatná. Persze ez csak egy ötlet,
amit nem hiszem, hogy bevetnek, de nagyon szépen mutatja, hogy pániküzemmódba kapcsoltak, és elkeseredetten keresik a kiutat. És azért kezdtem ezzel az ötlettel ezt a videót, mert ez az ötlet mintegy megkoronázná azokat a védvonalakat, amelyekről egy korábbi videómban beszéltem, nézzétek meg azt is. Ott is elmondtam, hogy a választás megnyerése, vagyis a kormányváltás csak a beugró feladat. Aki megugorja azt a részt, az részt vehet a vizsgán, ahol ezeknek a tételeknek nagy részét meg kell oldani, ahhoz, hogy érdemben dolgozni lehessen a rendszerváltáson. Hogy úgy meg lehessen hozni azokat a törvényeket, amelyek szükségesek a rendszerváltáshoz. Szóval, aki azt hiszi, hogy a választás utáni napon arra ébredünk, hogy a szép napot jogállam dallama szól a köztévéből, és így minden varázsütésre megjavul, az álmodik. A valóság az, hogy egyetlen dolog fog azonnal megváltozni, a hozzáállásunk a dolgokhoz. Például tüntetés helyett utcabál lesz szervezve, és az Orbán takarodj helyett a táncot toljuk hajnalig. És onnan kezdődik a munka. Valószínűleg sok év munkája és küzdelme, mire az átlag szavazó számára is világos lesz, hogy jobb hely lett-e Magyarország, vagy sem. És az is kiderül, hogy a védvonalaknak hála vissza tud-e térni az önkény meg a Fidesz. Tudom, hogy most álomgyilkos vagyok, és elrontom sokak örömét, de aki ezzel az alapvető dologgal nincs tisztában, az igen nagyot fog csalódni. Érdemes figyelni Lengyelországot, hogy ott milyen nehéz ez a helyzet. Donald Tusk kormánya küzd az előző rendszer utolsó katonáival az utolsó lövészárkokban. A legutóbbi elnökválasztás eredménye azt mutatja, hogy még ott is messze a győzelem, pedig nekik könnyebb dolguk van, mert nálunk nem csak egy lövészárkot kell bevenni, itt egy egész erőd vár bevételre, amit az utolsó napig tovább fognak építeni a mi pénzünkből ellenünk. A 2026-os választásoknak alapvetően két kimenete lehetséges, vagy Orbán nyer, vagy nem, és ennek vannak fokozatai. Az első esetet egyszerűen le tudom rendezni, ha marad a Fidesz, akkor én nem. És szerintem jó sokan fogunk így tenni. Erre szokták mondani, hogy az utolsó kapcsolja le a villanyt. És itt mindegy, hogy kétharmaddal vagy egyszerű többséggel, mi hasznákkal vagy magukban nyernek, ha a Fidesz marad, akkor 2030-ra itt Fehér Oroszország lesz, és én azt nem várom meg. Szóval beszéljük inkább a Fidesz nem nyer fokozatairól, azokról az esetekről, amelyek magukban hordozzák a rendszerváltás lehetőségét. Rendszerváltásra pedig azért van szükség, mert a Fidesz hagyatéka a totális erkölcsi és anyagi katasztrófa. 15 év alatt az ország minden rendszerét, egészségügy, oktatás, utak, közlekedés, gazdaság, közüveg, vízgazdálkodás, természetvédelem és a többi. Szóval úgy cuzán mindent szétkúrtak, szétloptak, vagy hagyták lezülleni, és aztán lopták szét, vagy kurták szét. Miközben mindent, ami pénzt hoz, átcsatornáztak saját magukhoz. Nem irigylem a következő kormányt, mert innen kéne visszaépíteni egy működő országot. Na jó, közben azért belegondoltam kicsit, mégis van egyetlen dolog, amit a Fidesz szuperul összerakott. A saját hatalmukat megtartó védelmi vonalak rendszere, amit az elbukott választás után arra is tudnak használni, hogy akadályozzák az új kormányt. Hát akadályozásban pedig profik. Ezt csinálták 2010 előtt is. Akkor is azt a stratégiát folytatták, hogy a kormány minden döntése ellen agitáltak, mindig mindent elleneztek. Látni érdemes, hogy nem csak a Gyurcsánynak, hanem nekik is köszönhető, hogy 8 évig nem haladt az ország. Mert hát abból indultak ki, hogyha az országnak rossz, az nekik kedvez, és akkor be is jött ez a stratégia. Hát 26 után ugyanez várható, csak most
sokkal több eszköz lesz a kezükben. Mert övék marad a média, a jogrendszer, a pénz, meg úgy minden. Mondjuk a Tisza kétharmada esetén pont a hajukra kenhetik, mert akkor Magyarország úgy fog kinézni, ahogy azt Magyar Péter elképzeli. Ha jogállamot akar építeni, akkor az lesz. És remélem az lesz. Ha meg Fidesz 2.0-át, akkor beül a jóba, viszi tovább Orbán hagyatékát, mi meg kapunk pár morzsát, mondjuk 200 000 forint szép kártyát a nyugdíjasoknak, vagy valami ilyesmit. Sokat nem morfondíroznék ezen a lehetőségen sem, mert nincsen rá kihatásunk, és az igazán izgalmas kérdés az, hogy mi lesz, ha az új, nem Fidesz kormánynak csak sima többsége lesz. Mert ennek van a legnagyobb esélye, a Fidesz köreiben is ezzel számolnak. Utalnék itt a pokoli ötletre, amivel a videót kezdtem, és ez egy dilemára adható válasz lehetőség. Ugyebár a Fidesz visszaélésszerűen közel 400 alkalommal minősített törvényeket kétharmadosnak, azzal a nem titkolt céllal, hogy megkössék a következő kormány kezét, hogy kétharmad nélkül ne lehessen kormányozni az országot. Ezen kellene valahogy felülemelkedni kétharmad nélkül. Erről a kétharmad nélküli kormányzás dilemmájáról, hogy lehet-e nem jogállami eszközökkel küzdeni a jogállamért, erről nagyon sokat beszéltek a szakértők 2022-ben. És az okos emberek lényegében kétféle választ adnak. Vörös Imre szerint van a legalista vonal és a legitimista vonal. A legalista azt mondja, hogy ami a törvényben van, azt be kell tartani, vagyis tessék kétharmadot szerezni a kétharmados törvények módosításához. A legitimista pedig azt mondja, hogy egy törvénynek legális célja kell, hogy legyen. És az, hogy Orbánt hatalomban tartsa, vagy hogy a Mészáros tovább gazdagodjon, az nem legális cél. Ők azt állítják, hogy az ilyen illegitim céllal keletkezett törvényeket nem betartani kell, hanem lecserélni. Akkor is, ha nincs kétharmad. Sőt, egyesek tovább is mennek. Szerintük a közhatalom kizárólagos birtoklása, amely az Orbán kormány alatt megvalósul, önmagában alkotmányellenes és alaptörvényellenes is. Ergo egy alkotmányellenes helyzetben élünk, na és ez adná az alapot ahhoz, hogy a sarkaiból kiforgassuk a rendszert. Mondjuk megjegyezném, hogy az alaptörvényben a hatalom kizárólagos birtoklására való törekvés tiltása van, nem pedig annak az állapotnak a tiltása, amikor már megvalósult ez a kizárólagos hatalom, arról igazából nem szól semmit. De most ne kukacoskodjunk. Az én szerény véleményem egy radikális, legitimista álláspont. Szerintem, aki el akarja utasítani az Orbán rendszert, az utasítsa el minden szabályát, beleértve a választási szabályokat is. Aki indul az Orbáni választásokon, az automatikusan a legalista oldalra áll. És az Orbáni szabályokkal tartott választás megnyerésével az Orbáni szabályok közti kormányzásra nyer felhatalmazást. Kb. Amúgy ez volt a nemrég elhunyt Karsai Dániel meglátása is. És ezen még a rohadt sokáig lehetne jogászkodni, de nem fogok, mert ez mind csak elméleti okfejtés, hiszen a Fidesz leváltására esélyes erő döntheti el, hogy melyik útra lép. Ez az erő ma a Tisza párt. És a Tisza párt eldöntötte, hogy indul a választáson, vagyis a hozzáállása a témához teljesen egyértelmű. Nemrég egy Tisza-szigetes összejövetelen Tar Zoltán beszélt erről, és elnézést kérek a rossz hangért, de a felvétel egy parkban készült, telefonnal, szóval van benne egy kis kutyauggatás, meg szökőkút-csobogás is. Amire mi készülünk így együtt, az a rendszerváltás. A rendszerváltást azt nem alkotmánymódosítással és az alkotmány újraírásával érjük el. A rendszerváltást az csak és kizárólag a választáson való sikeres szerepléssel lehet elérni, és erre készülünk, ez a legfontosabb. Nincs ennél fontosabb, mint hogy a választás napján a lehető legtöbben az X-et a Tisza négyzete mellé tegyék,
És ezt a jelenlegi körülmények között, a jelenlegi jogi környezetben kell megtenni. Zoltán amúgy nagyon sok jó dolgot mondott, amelyekkel én is egyetértek. Ez a pici, kiragadott részlet az, ami szöges ellentétben áll az én véleményemmel. Szerintem ez teljes képzavar, mert a sikeres választás csak a kormányváltást hozza el, ami szükséges, de nem elégséges feltétele a rendszerváltásnak. Lehet amúgy, hogy a valóságban egyformán gondoljuk, és ez csak valami elszólás vagy marketingdum a turistáknak, és mivel én nem a Megafonnak dolgozom, nem lovagolnék egy ilyen kiragadott részleten, hanem meghívom Zoltánt egy kis interjúra, ahol körüljárjuk ezt a témát is. Remélem elfogadja, vagy legalább válaszol, nem úgy, mint Orbán Viktor, aki még válaszra sem méltatott. Szóval remélhetőleg folytatás következik, záróképnek pedig hadd hozzam vissza Zoltánt, mert a téma másik olyan aspektusáról is beszél, amiről szintén kérdezni szeretném. Egyébként készülünk nagyon komolyan különböző jogszabályi módosításokra, amik ahhoz kellenek, hogy magát a rendszert el lehessen kezdeni egyáltalán formálni és alakítani, és készülünk úgy, hogy kétharmad, és készülünk úgy, hogy egyszerű többség. Más-más jogi lehetőségek vannak.